kicsit így a honvágyról szeretnék beszélni, hogy nekem van-e honvágyam, vagy hogy mi ez a honvágy, vagy egyáltalán hogy is érzem magam. Most átléptem a magyar határt, és nem, hogy honvágyam van, hanem, hogy ilyen, nem is tudom elmondani, ilyen gyomorgörcsöm van. Jó kis napocska van, szép napsütés van. Szóval, és ezt mind nagy képűségtől mentesen mondom. Mert nekem a külföldre való kizavarásom, vagy nem is tudom, hogy hogyan mondjam ezt. 2008-ban ugyebár volt egy devizahitelem, 2008-ban felvettem a devizahitelt, augusztusban, vagy júniusban, és már augusztusban már emelt összeget fizettem, és hát októberre meg már duplája lett. És ugye akkoriban volt egy vállalkozásom, és nem akartam azt, hogy a vállalkozásnak tartozása legyen, mert ugye mivel foglalkoztam, az egyre rosszabbul ment, tehát pontosan érintette az ingatlan piacot és a deviza, tehát a hitelezést is az árfolyam, és akkor így nem akartam, hogy a cégemnek mínusza legyen, és akkor így úgy döntöttem, hogy akkor abba hagyom, lezárom a céget nullásan, és akkor kimentem külföldre. Először is Angliába mentem, mert akkoriban, amikor már ugye fejlődtünk, sőt a gyerekeim már külföldön éltek, és akkor én is elkezdtem angolul tanulni. Hát sajnos, hogy nem németül kezdtem el tanulni, mert valahogy sokkal jobban jártam volna, hogyha nem cseszek el egy pár évet az angol nyelvterületen. Na, jó, végülis hát tapasztalatnak viszont nem volt rossz. Sőt, hát a mai napig is azért használom, meg tanulom az angolt, tehát ugye a németet beszélem, és a németet használom, mert ugye német nyelvterületen élek. Szóval, na, egy kis kitérő, tehát, hogy igazából, amikor én ellettem zavarva Magyarországról, politikai okokból, mert ugyebár ez a devizahitelezés is, ez egy politikai téma, még a mai napig, ahogy olvasom és hallom, hogy még a mai napig nem hajlandók meg oldani ezt a kérdést, és még mindig rengetegen benne ülnek ebbe a devizahitel sztoriba. Hát nekem ugye szerencsém volt, mert ugye ki tudtam menni először is Angliába, na most akkor ott az angol fizetésem 990, de ezt most beszélünk a 2010-es évről, 2010, akkor 990 font volt az angol fizetésem, és az albérleten és a megélhetési költségeimen kívül a minden pénzem a devizahitelbe ment bele. Na és akkor hát 13 hónap után én tökéletesen rájöttem arra, hogy az angol élet, ez nem nekem való, meg hát iszonyatosan messze is van, és akkor váltottam, kimentem Németországba, akkor már elkezdtem németül tanulni, és elvállaltam egy ilyen idős gondozást, amit 4,5 évig csináltam, mert meg akartam tanulni a német nyelvet. Na, és akkor hát a lényeg, hogy valahogy a mai napig nem sikerült még Magyarországra vissza költöznöm, vagy vissza húznom, vagy visszakerülnöm, vagy hát nem tudom most ezt így elmondani, hogy mi. Tehát, hogy nem sikerült még így visszakerülnöm, mondjuk így. És hát igazából nem tudom, hogy ennek mi lehet az oka, de szerintem az, hogy bennem semmiféle honvágy nincs. Mert még Petőfi is annak idején megmondta, hogy a haza ott van, ahol kenyér is van. Na most ott, ahol egy hazában, ahol borzalmas minimálbérek vannak, hatalmas árak,
a vállalkozóknak nincs segítség, azonnali hatállyal mindent lehúznak, levonnak, és úgy alakítják ki a gazdasági környezetet, hogy semmiképpen a kisvállalkozók ne tudjanak gyarapodni, ne tudjanak fejlődni. Most egy ilyen országban mit szeretnék csinálni egy vállalkozói szemléletű ember? Mit tud csinálni? Menjek el 80 000, 90, nem tudom most, hogy mennyi, 100 000, 150 000 forintos minimálbérért valakinek dolgozni, aki majd megmondja nekem, hogy így mit csinálja. És ki vagy téve a narcisztikus kollégáknak, a narcisztikus főnöknek, a narcisztikus szabályzórendszernek, az APEC-nak, most már NAV-nak, mert még egy picit le vagyok maradva 2010 óta. Tehát igazából ezt a magyar dolgokat nem teljes mértékben követem, picikét. És ahogy így az életem alakul, egyre jobban nem is vágyok arra, hogy Magyarországon éljek. És ezt teljesen minden nagy képűség nélkül mondom, mert szóval nem húz a szívem Magyarországra, mert ha valamit szeretnénk eldönteni, vagy valamiről szeretnénk képet kapni, akkor belenéz az ember a saját szívébe, hogy ott mit érez. És én nem érzek semmit szinte Magyarország iránt. Azt érzem, hogy szép, meg hogyha látom a szemeimmel, hogy szép, és rengeteg jó dolog van, tehát a zöldségek finomak, a gyümölcsöknek más része van, tehát igazából olcsóbbak az ingatlanok, mint nyugaton, mit tudom én, szóval sok minden előnye is lehet, de hogyha ezt mind összeteszem, akkor mégis egy negatív szaldót kapok, tehát egy negatív megítélést kapok. És hogy ezt mi vezérli bennem, nem tudom. Mert Ausztriában sem úgy élek, mint egy király, úgy élek, mint egy átlagos ember. De az a jövedelem, ami nekem van, abból nekem nincs fejfájásom, hogy most akkor ezt a számlát fizessem ki, vagy a másik számlát fizessem ki, vagy most akkor ne menjek venni egy ruhát, vagy most akkor ne üljek be az autóba, vagy ne menjek sehova, mert nincs rá pénzem. Szóval ezt a magyarországi elmúlt, hát ugye 49 éves voltam, amikor kimentem először Angliába, és 8 éve lakom Ausztriába, tehát, hogy 8 éve nekem nem kell azzal foglalkoznom, hogy akkor most mire költöm a pénzt. Tudok megtakarítani, tudok befektetni, van mindenem, amire szükségem van, tudok autót fenntartani. Na jó, hát mondjuk az autójavítatás Ausztriában az egy krimi, tehát én nem viszem, csak nagyon sürgős esetben viszem az osztrák szervizbe az autómat, tehát az 2 esetben fordult elő, amikor lerobbantam az autópályán, és ugye az ÖMTC-vel el kellett szállítatnom a legközelebbi szervizhez, de azon kívül, hogyha van olyan szerelni való az autón, ami karbantartás, vagy olyan, hogy tudom, hogy mit tudom én, a fékeket kell cserélnem, majd viszem műszakira, ezeket soha nem csináltatok Ausztriában. Egyszerűen horror, tehát kifizethetetlen. Hát volt egy motorhibám, és már nem nekem, hanem az autónak volt egy motorhibája, és ki kellett volna szerelni és beszerelni a javítás után, az csak 2500 eurót egy ilyen árajánlatot adott a Seat Service, és de akkor még azt mondták, hogy ez még akkor ez csak egy ilyen megközelítő ár, ez olyan köböl.
Na és akkor hát mondtam, hogy figyeljetek, ezt a munkát elvégzik a Magyarországon 500 euróért. Na most 5-szörös áron nem lehet dolgozni. Hát lehet. Mondjuk jó, Ausztriában még magas mindig az életszínvonal, tehát azért nagyon sok embernek van nagyon-nagyon sok pénze. Mert én ahogy itt megfigyeltem, itt a generációk gondoskodnak a következő generációkról. Tehát akinek most van, mit tudom én, egy 400-500 ezer vagy 1 millió értékű ingatlana, mondjuk Atterzénél, a tóparton, vagy a tó környékén, vagy bárhol, de hát ugye ott már 1 millióért semmit nem kapsz. De jó, vannak új építésűek is, de a legtöbbet azt az elmúlt generáció építette. És hát itt Ausztriában nagyon-nagyon örvendetes, hogy a generációk összefognak, és a generációk egymást segítik túl a különböző életszakaszokon. Úgyhogy, na igen, és akkor még visszatérve erre a honvágy sztorira, tehát nincs bennem. Én nem tudom, hogy hova lett belőlem, vagy hogy egyáltalán lehet, hogy nem tudom a fogalmát, hogy ez most milyen. Tehát nekem nincs ilyen hazavágyódásom, sőt, nagyon erős elvágyódásom van. Van egy házam, amit el szeretnék adni, és hát elég nehezen megy, mert kicsivel többet szeretnék kapni, mint amennyit a piac megenged, és de egyszerűen lemondtam róla, tehát nem akarok Magyarországon élni. Majdnem, hogy meg kell, hogy fogalmazzam valahol, hogy bárhol, de Magyarországon nem. Nem tudom miért. Például járok Zalába, vettem ott egy 2 telket, és amikor ez megtörtént, mert jó áron voltak megvásárolva, ez befektetési céllal, ez annyira nagyon tetszik Zala. Mindig is álmodtam róla, hogy majd Zalaegerszeg, meg Zalaegerszeg, Nagykanizsa környéke. Fú, hát nagyon, nagyon szép egyébként, tényleg csodálatos, tehát hogyha Magyarországon kellene, hogy éljek, akkor mondjuk Zalába el tudnám képzelni, hogy éljek. Na mindegy, és egyszerűen, amikor megyek így keresztül a falvakon, látom a kihaltságot. Tehát, mert az, hogy Zalaegerszeg és Nagykanizsa pezseg, ez teljesen rendben van, és nagyon jó, de hogyha a falvakat nézem, a vidéket, mert ugyebár én szeretem a falusi életet, tehát én nagyon-nagyon el vagyok a vidékkel, de hogyha azt nézem, egyszerűen siralomvölgy. A lebukkant házak, mert ugye ingatlanosként mit nézek, amikor megyek az autókkal, a környezetet, a házakat, mik épültek, miket bontottak le, mik dőlnek össze, milyen fejlődés volt ingatlan szempontból. Na mindegy, és akkor azon mindig szomorúan megállapítom, hogy itt szinte semmilyen fejlődés nincs. Tehát a magyarországi falvakat, azokat halálra ítélték. És most már lehet, hogy az utolsó 24 órában most már azért olvasom, hogy vannak ilyen különböző pályázatok, hogy a kisvállalkozókat segítik, hogyha valami, vagy a lakosokat is segítik, azt hiszem most is vannak ilyen 5000 fő alatti, amit csak így gyorsan olvastam, ilyen 5000 fő alatti településeken lehet az ingatlanokat felújítani, lehet rá visszanemtérítendő támogatásokat kérni. De szóval, hogy ebből az állapotból felhozni, na jó, természetesen, hogyha valaki nagyon lent van, onnan följönni, az a legszebb. De egyszerűen ezt nem most kellett volna, hanem ez még 20 évvel ezelőtt kellett volna, hogy egyáltalán a falvak ne néptelenedjenek el, mert azért a legtöbb külföldre elvándorló, kivándorló a kis településekről keletkezik. Hány olyan ismerősöm van, aki csak egy pici kis faluból vándorolt ki, akár Angliába, Németországba, Ausztriába, Amerikába, a világ bármely pontjára. Szóval na, megint csak visszatérve erre a honvágyra.
Én nem tudom, hogy ti hogy vagytok ezzel, hogy ti külföldön éltek, és ti nektek milyen honvágyatok van. Természetesen hozzájárul akkor ehhez a honvágy dologhoz az is, hogyha mit tudom én, valaki, egy fiatal pár, aki a férfi kimegy mondjuk külföldre dolgozni, az anya otthon maradt a gyerekekkel, akkor tulajdonképpen biztos, hogy van honvágya, de az nem a honvágy, hanem a család utáni vágy. Ezt a kettőt nem szabad összekeverni. Mert igazából nekem nincsen családom Magyarországon, a gyerekeim is külföldön élnek, tehát magához, a hazához, a hazavágyás, a honvágy, az nekem nincsen. Mert nincs kihez hazamenjek. Van a házam, akihez hazamegyek, vagy amihez hazamegyek. De egyébként semmi. Tehát ha valaki tényleg megtalálja a számítását, csak javasolni tudom, ha megtalálja a számítását külföldön, akkor semmiféleképpen ne tévessze össze a család iránti, a barátok iránti vágyat a hazaszeretet iránti vágyal. Mert tehát, hogy a haza az ott van, ahol kenyér is van. És hogyha már egy hazafinak, egy magyar állampolgárnak ki kell mennie külföldre dolgoznia, hogy a családját eltartsa, és hogy valamennyit tudjon gyarapodni. Mert ugye miről szól az élet? Arról, hogy gyarapodj, hassalkodj, gyarapíts. És hogyha Magyarországon ez nem megy, el kell hagyni a hazádat, el kell hagynod a családodat időlegesen, hogy valamire juss, akkor az én nem tudom, hogy hogyan lehet azt a hazát szeretni. Fogalmam nincs. És lehet, hogy most egy páran nagyképűnek gondoltok engem, de egyszerűen nem érzem. Most is megyek a házamhoz, megyek a városomba, és egyszerűen semmi ilyen boldogító érzés nincs, hogy akkor most de jó, most 3 hónapja már nem voltam, és akkor most milyen jó lesz, hogy ezt így megnézem, és akkor így happy vagyok. Nem. Egyszerűen nem tudom, hogy ez mi. Úgyhogy megint csak visszatérve az osztrák életre, tehát Ausztriában még egy kisebb jövedelmű embernek is sokkal kiszámíthatóbb az élete, mert annyi pénzt kap az ember, vagy annyi pénzt tud szerezni, amennyi az osztrák alapélethez elég. Tehát, hogy egy kis lakás, egy kisebb kategóriás autó, és akkor van biztosítása az embernek, arra is futja, tud félretenni is. Szóval ezt Magyarországon nem tudom. Tehát én, amikor megyek Magyarországra, és bemegyek a boltokba, akkor már feláll a szőr a hátamon, hogy ezeket az árakat, amik Magyarországon vannak, hát szóval én ezt ki tudja kifizetni. Egyszerűen hihetetlen. És kifizetik az emberek. Most hiába van nekik majdnem 1000 eurónyi, 800 eurós jövedelmük, de én szerintem az élelmezésre rengeteg sok pénz elmegy Magyarországon. Most a gázzal kapcsolatban nem panaszkodom, mert télen is fűtöm a házat, ilyen 12 fokon, és azok az általánydíjak, amiket havonta befizetek, azok körülbelül majdnem elegendők, hát mit tudom, 150 vagy 200 eurót kell fizetnem az elszámolás után, ezzel én még elégedett vagyok. Tehát, hogy mit tudom én, ez a 20 köbméter, ami naponta elmenne, hogyha Magyarországon élnék, azzal is még elégedett volnék. Tehát még a rezsivel sincs nagy baj. A villanyszámlával sincs nagy bajom. De hogy a Magyarországon a benzin és a dízel árak és az élelmiszer árak, hát szóval ez nevetséges. Na jó, lehet kevesebbet is enni, de hogyha keveset eszel, akkor is arányaiban sokat fizetsz az élelmiszerekért. Most nem azt mondom, hogy az osztrák élelmiszerárak nem drágák, mert
nagyon-nagyon, tehát 2 euró alatt már majdnem szinte semmit nem lehet kapni. Na, ilyen alapvető élelmiszereket, a tej, cukor, liszt, ilyeneket lehet kapni, de hogyha már gyümölcsöt akarsz, ha már, mit tudom én, krumplit vagy zöldséget, azt már ilyen súrolja a 2 eurót, vagy pedig a 2 euró fölött van a kiló. Tehát azért van előny és hátrány mind a két oldalon, de hogyha ezt az előnyt és hátrányt összeszámolom, akkor is nekem semmilyen bombagyam nincs Magyarországot illetően, és nem csak az árak miatt, hanem a mentalitás miatt, de ezt majd egy következő videóban kitárgyaljuk.